Sikerült már ezt a sikert így feldolgozni, megünnepelni? Megünnepelni sikerült, azért vasárnap hál' Istennek ott több fogadhajtóval, a csapattagokkal, szövetségkapitánnyal, családdal ott maradtunk, és csak hétfőn indultunk haza. Az ott egy előünneplés volt. Szeretnék majd tartani egy nagyobb bulit, ahova mindenkit meghívunk, akinek ebben része volt, de az majd egy körülbelül egy hónap múlva lesz. Feldolgozni, azt nem mondanám még barátkozok a gondolattal, de nagyon boldog vagyok. Ugye Lezár Vilmos elnök úr is elmondta, hogy azért sok feszültséggel telve mentetek erre a világbajnokságra. Te is említetted, hogy a kedvenc lovadat nem is tudtad elvinni. Hogyan zajlott ez lelkileg, mentálisan ez a világbajnokság számodra, számotokra? Igen, nem azért nem tudtam elvinni, hál' Istennek, mert bármilyen baja lett volna, hanem azért, mert hál' Istennek egy jobb lóval tudtuk pótolni őt. Ez nagyon nehéz volt, mert tényleg ő a kedvencem. Eddig ő segített az összes aranyérmemhez, ugye, ugyanis 3 versenyszámban mindig ő ment. De ez feszültség volt, de ez egy jó feszültség, amikor valami jobbra kell váltani. Egyébként a közelben volt, ugyanis őt is elvittük, hogyha bármi probléma lenne, akkor be tudjon ugorni. Úgyhogy vasárnap este már ott volt, áthoztuk a helyszínre, és velünk ünnepelt, úgyhogy ennek nagyon örültem. Ugye itt a sajtótájékoztatón elhangzott az is, hogy amit te csinálsz, amit ti csináltok, az már nem is csak kettes fogadhajtás, hanem művészet. Ugye lovak kell egy nyilván, mert így alkottok egy csapatot, tényleg egy művészet ez már? Ezt nem én mondtam, de nagyon jól esik, hogy van, aki ezt így gondolja. Azt majdnem biztosan elmondhatom, hogy nagyon sokat gondolkozunk azon, hogy mit lehet jobban, mit lehet máshogy csinálni, és ha ezt valaki már úgy látja, hogy ez művészet, annak nagyon örülök, ez hatalmas megtiszteltetés. Ugye Franciaországban volt a VB, de itt hallottuk is, hogy nagyon sok magyar volt, kint ezen meglepődtetek, vagy azért ez így megszokott egy kettes fogadhajtó világbajnokság? Igen, nagyon meglepett, hogy ennyien úgy döntötték, hogy eljönnek, és ott a helyük nekünk szurkolni. Nagyon jól esett. Azt nem mondanám, hogy azért 1700 kilométerre eljönni, ez tényleg meglepő volt. Tehát itt, amikor 2017-ben Lipicán volt a kettes fogadhajtó világbajnokság, akkor nyilván még több magyar volt, de hát az sokkal rövidebb távon van. És nagyon jól esett. Azért az a maratonon, amikor a sok magyar zászlót látod lobogni, és úgy mész be az akadályba, az még egy kis adrenalin löketet ad. Amikor meglett a világbajnoki cím, azokat a pillanatokat fel tudod idézni, hogy hogy élted meg, illetve csapattársakkal, hogy éltétek ezt meg? Igen, amikor átmentünk az akadályhajtásban a 20-as kapun, akkor én úgy elkezdtem örülni, tudtam, hogy megvan, hogy kiesett a szár a kezemből. Ez látszik is egy-egy felvételen. Aztán ott hirtelen rendezni kellett, hogy valami baj legyen. Hát nagyon eufórikus volt. Ott elkezdtem sírni, hátrafordultam Nagy Tiborhoz, aki a segédhajtón volt akadályhajtásban, ott összeölelkeztünk, és hát az felejthetetlen, az felülírhatatlan. Ugye itt Lázár Vilmos is agitált titeket, hogy esetleg át kéne ülni 4-es fogadba, és hát nem vonzó az például ebben, hogy itthon lesz Szilvásváron, és mennyi magyar ember lenne kint, és tényleg még ezt is tudnák fokozni? Nagyon vonzó, viszont nekem van egy olyan, ami az előnyöm, az a hátrányom, és én nem tudok valamit úgy csinálni, hogy azt ne próbálnám meg a lehető legjobb eredménnyel. Egy év alatt 4-es fogadhajtásban világbajnokságra fölkészülni, az lehetetlen. Tehát az, ha most elkezdenénk, akkor esetleg a 3 év múlva rendezendőre tudnánk készülni. De egyelőre még nagyon élvezem ezt a kettes fogatot, úgyhogy még nekem itt a helyem. És 2 év múlva akkor neki indulsz az 5. világbajnoki címnek is? Megpróbálom, igen.